Itt járunk Dunakeszin-nél, a szemétégetőnél, és azt tapasztaljuk, hogy nincs kint egy csaj se. Mindenkit elvettek. Mindenhol csak az üres székek, nagy szemetes zsákok. Nézzék meg. Na, ott az első csúnya dög. Nézzék meg. Nézzék meg. Borzasztó kislány volt. Engem milyen film beszélt állat? Hát jó, később, benne vagy a dokumentumfilmben. Mindenhol szemetes zsák. Elmennénk felderíteni helyet, ahol megállnak mocska szemetes használt kotongumik, több millió kisgyerek ott fekszik földön. Sok gyilkosság történt itt a mai napokban. Itt senki nincs. Mindenki keresi kurvákat, mindenki 20-30-al, de senki nem találja a szükséges dolgot. Jaj. Ja, ott van következő áldozatunk. Viesézzük ki. Ja, engem filmet. Majd kiváglak. Viesézzük ki. Ott van tessék, Piet Ponci. Nézzék meg. Milyen csúnya narancsbőrös segge van. Nézd meg itt. Jézus Isten. Jézusom. Borzasztó. Ilyen a mai felhozattal szegény embereknek munkából dolgoznak, hétvégén pihenhetnének és csajozhatnának. Ennyi a felhozattal, nincs senki, mindenki eltűnt. Tessék, üres egész hely. Köszönjük, hogy megnézte videónkat a kurvákról itt Dunakeszinél.